Na hát sziasztok srácok, én Tibor44 vagyok, és ebben a videóban a kihívásokról szeretnék beszélgetni. Hát, mondtátok, na mindegy, inkább ne is itt legyünk, hanem én leírtam igazából egy füzetbe, az ilyen videós füzetemben. Igaz, mi itt a képernyő? Jó, te, majd le kell mosni. Na, szóval értem én egy füzetbe, az ilyen videós füzetembe, hogy milyen kihívásokat csinálnék meg. És ja, igazából itt is van. Ugye 10 feliratkozó már meg volt, az ALS Ice Bucket Challenge-et csináltam meg. 20 feliratkozónál, és ha jól tudom, akkor még kell 6 feliratkozó. És ha 20 feliratkozó meg lesz, akkor megcsinálom a deka kihívást, és azért írtátok is, hogy legyen focis videó, és akkor gondoltam, hogy már úgyis közel vagyunk a 20 feliratkozóhoz, akkor csinálok egy deka kihívást, és akkor nagyjából ja, 20 feliratkozóra ennyi. 50 amúgy igazából feliratkozókra csinálom a kihívásokat, nem csak így randomban, szerintem így jó is. 50 feliratkozóra cukros víz kihívás, és igazából ennek csak az a lényege, hogy egy átlagos méretű pohárba, körülbelül így egy ilyen pohárba, hát öntünk vizet, teli, és 3 teáskanálnyi cukrot teszünk bele, és akkor azt összekavarjuk, és egyben meg kell inni. Nincs itt szórakozás, itt egyből meg kell inni. És akkor, hogy hát ha kibírjuk, akkor nagyon jók vagyunk, ha nem, akkor nem. És 100 feliratkozóra terveztem a savanyú cukor kihívást. Nálunk van amúgy a iskolában, a büfében ilyen nagyon savanyú cukor, igazából csak annyi, hogy egy ilyen kis papírkában van, egy ilyen kis kék vagy fekete csomagolásban, egy ilyen az a cukor, és akkor abban olyan, mint egy vámpír cukor, vagy nem tudom annak már, hogy néz ki, és akkor az nagyon savanyú. És hát akkor azt szerintem megveszem majd, amikor meg lesz a 100 feliratkozó, és akkor ja, majd akkor azt megesszük. De igazából nem is értem én tovább, hogy 100 feliratkozótól majd felfelé, majd azt még meglátjuk. És akkor a savanyú cukrot még igazából ti is megírhatjátok, hogy milyen cukrot egyek meg, milyen savanyú cukrot. Hát én szerintem a legerősebbnek eddig, amivel találkoztam, azt tartom. De hogyha van még erősebb, vagy ami olyat szeretnétek, olyan savanyút, amit én megegyek, akkor azt írjátok le kommentben. És akkor nagyjából ennyi. Majd ki kell cserélni a széket, mert nyikorog, mint a IA. Na minden. És most látom, hogy kártyás trükkök. És beszéljünk. Na hát igazából beszéljünk. 3 is meg kéne már csinálni. Már azzal egy kicsit el vagyunk késve. Feladat ugye egy kész, egy random videó kész. Akkor igazából ebbe csak a kártyás trükkök és a beszéljünk 3 lenne meg. Nem igazán tartom jónak azt a kártyás trükköket, igazából ahelyett csinálok egy Call of Duty-t. De hogyha a Call of Duty-t már azért megunjátok, vagy valami, akkor csinálok kártyás trükköt. És szerintem akkor holnapra bejöhet szerintem a beszéljünk 3. Nem tudom. De most tényleg nem tudom, hogy mit csináljak. Na mindegy, akkor holnap egy beszéljünk 3 lesz. Szóval nézzük meg még a többit. Ebben nincs semmi. Igen. Számítógépen, igen. Ja, igen, most látom, hogy olyan videókat is fogok csinálni, hogy hogyan készítek el egy videót, például hogyan készítek el egy kérdezfelelek videót, hogyan készítek el egy
egy random videót, vagy hogyan készítek el egy gameplay videót, vagy hogyan készítek el egy feladatos videót. Mondtam? Na mindegy. Szóval hogyan készítek el egy videót. Igazából még lesz édességkóstolás. Azt még nem tudom, hogy mikor. Igen, akkor még a beszélünket, ezt beiktatjuk. Bejelentőben vagy nem igazán hiszem. És akkor még az édességkóstolás, igen. Karácsonykor lesz egy karácsonyi kérdezfelelek. Szerintem még egy beszéljünk. És igazából amikor szilveszterkor szerintem felrakok azt a videót, hogy ilyen volt 2016. Igazából ez a fajta videó is úgy fog kinézni, mint a szerkezgettem 1 vagy a szerkezgettem 2, szóval képekből. Na hát szerintem ennyi is lett volna az ő videó, nagyon remélem, hogy tetszett, és ha igen, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Tibor 44 voltam, sziasztok!